A kacskalábú kisbéka. Volt egyszer, hol nem volt a patak szélén, kis mocsárgödörben egy kövecske. Itt érdegélt 3 kicsi béka, akik mindhárman ugyanúgy néztek ki. Ugyanolyan volt a fejük, a kezük, a hátsó felük, csak az egyiküknek hiányzott fél lábikója, ezért a másik 2 mindig csak csúfolta. Béna! Féllábú! Teltek múltak a napok, és a pici béka megelégelte a sok bántást. Én ezt már nem bírom tovább, inkább világgá megyek. Beugrott a patakba, és csak úszott, amíg egyszer egy óriási tóba nem ért. Ott kiugrott a partra, és kiült egy nagy lapos kőre. Arra úszott egy halacska. Szia! Mi ez a hely? Hát ez a Balaton. Méretes. Az biza, mint a 40 éves harcsa. Nem sokára arra úszott egy kiskatya is. Szia! Mondd, messze van a túlpart? Hát, elég messze. Én még sose jutottam el odáig. Akkor én meg se próbálom. Arra repült még egy sirály is. Szia! Nem tudod, hol lehet itt valamit enni? Várj estig, akkor annyi szúnyog lesz, hogy nem győzöd majd befalni. Nyamin. Este tényleg jött a sok szúnyog, és a kacskalábú béka jól bekajált. Reggel kipihenten ébredt a kövön, ami nem is tűnt már olyan óriásinak. Hú, mekkorát csoppantál! Micsoda bajnok karcsapások! Azok az izmos lábak. Ekkor vette észre a kisbéka, hogy a béna lábikója is épp olyan nagy és izmos lett, mint a másik. Juhé! Nem is gondolkodott sokat, azonnal hazaindult, de a patakban sodrással szemben sokkal nehezebb volt úszni. Azt sütötte ki, hogy 100 csapást úszik, aztán a parton 100-at liheg, és utána megint úszik. Nagy nehezen felért a kis mocsárhoz. Ahogy a többiek meglátták, hajlongva köszöntötték. Jó napot, uram! Jó napot! Tiszteletem! Meg sem ismertek. Nem ismerjük, errefelé nem élnek ilyen óriás békák. Tök ilyen satnyák és bénacskák, mint mi. Hát pedig én vagyok az, a kis testvéretek, az a kis béna féllábú, akit annyit csúfoltatok. Hát, te biztos nem lehetsz a mi testvérünk. Ó, várjatok, én megismerem a szeméről. Brek. A kis békák átölelték, és soha többet nem bántották egymást, a kicsi béka pedig elvitte a többieket is a nagy tóba, és mindannyian jól megizmosodtak. Iratkozzatok fel!